Sziasztok gyerekek! Focimánia vagyok, és ebben a mai videóban V-Slime, és itt van velem Joelka. Már ő el is kezdett V-Slime-ozni. Mutatom, várjál Dudik, megmutatom, hogy milyen ez a slime nekik. Hát, ja, amúgy nagyon jó a fogása, mármint a tapintása. Ilyen, nem tudom, puha, meg minden ilyesmi. És majd ma még lesz egy videó, simán mondjuk. Lesz egy videó GTA, sima GTA-s, GTA 5-ös, vagy pedig GTA online-os. És ha tetszik a videó, akkor dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Dudi! Te pusztítást végeztél ezzel a slime-ol. Hát, már tiszta olyanok vagyunk. Ezzel a V-Slime-tól. Majd biztos vízzel lejön, mert víz a vízzel. Nem jó. Nem megy át rajta kocsival. Na, nem szabad. Akkor a Brimid is olyan lesz, és majd nem játszhatsz vele. Na, gyere már. De várjál, Dudi, várjál. Inkább visszarakom a dobozba. Na, várjál, benne van a dobozba. És ezt rárakom a tetejét. És így lötyög. Látod? Látod? Ja, milyen a V-Slime. Ja. És tettem fel egy Assassin's Creed-es videót, lehet, hogy már ezt mondtam nektek. Majd videó után, oké? Odaadom. Na, tettem fel egy Assassin's Creed-es videót, és aztán azt már ti láthattátok. És ennyi lett volna ez a videó. És ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Sziasztok!